Az Agyvaság Vidékfejlesztési Közhasznú Egyesület alakulásától részt vesz az Új Magyarország Vidékfejlesztési Program 3. és 4. tengelyével kapcsolatos munkálatokban. Szikszai Márta, Zagyvaszántó jegyzője értékeli az elmúlt 3 évet vidékfejlesztési és pályázati szempontból, mesél a LEADER pályázattal kapcsolatos tapasztalatairól is. Zagyvaszántó a magyar falvak többségének a nehézségeivel küzd, kevés a munkahely helyben, és a község lakossága az elmúlt 10 év viszonylatában csökkenő tendenciát mutat. Amíg 2002-ben 2125 fő volt, addig ez napjainkra 2015 főre csökkent. Ennek okai közt a legjelentősebb a fiataloknak az elvándorlása, illetve a csökkenő születésszám. Intézményeink közül az iskolát és az óvodát mutatnám be. Mindkét intézménynek az önállóságát a képviselőtestület döntése értelmében az elmúlt években sikerült megőriznünk. Olyannyira jók az intézményeink, hogy az iskolában 200 fő tanulóból körülbelül 70 bejáró, ez az arány az óvodában 75 gyermekből 13. A község lakossága az nagyon hosszú ideig mezőgazdaságból élt. Itt a 30-as, 40-es évek iparosítása következtében a cementgyárban és a cukorgyárban dolgoztak, majd a létrejövő Valitálban, ugye az öntőüzemben. Ezek a munkahelyek sajnos a rendszerváltás után kisebb-nagyobb ütemben, de mind megszűntek, így most a lakosság az inkább közeli városokba, esetleg a fővárosba jár dolgozni. A községünkben 2008-9 évben zajlott a szennyvízcsatorna beruházás. Ehhez társulati hitelt kényszerültünk felvenni, ami ugye nagyban rontotta az önkormányzatnak a szabad forrásait, amit fejlesztésekre tudott használni, illetőleg semmiféle olyan közterületi fejlesztésnek addig nem volt értelme, amíg a szennyvízcsatorna beruházás be nem fejeződik. Amikor ez befejeződött 2009-ben, akkor döntött úgy a képviselőtestület, hogy a Zagyvaság Vidékfejlesztési Közhasznú Egyesület gondozásában pályázatot nyújt be a LEADER forrásokra, és így pályáztunk a 3. illetve 4. tengelyre. Ugye itt két beadott pályázatról, illetve ennek a tapasztalatairól tudok beszélni. A segítségüket azt maximálisan biztosították számunkra. A pályázat elkészítésében ötleteket adtak, illetve vállalták majd a projekteknek a menedzselését is. Úgy gondolom, hogy az önkormányzatoknak hasznos segítséget nyújtanak, hiszen kevés falügyi cseketet adtak, hogy vidékfejlesztési szakirányon szakembert tud alkalmazni, vagy esetleg meg is bízni. Itt Zagyvaszántóról volt egy megbízott személy, egy kontakt személy, aki az Egyesülettel folyamatosan tartotta a kapcsolatot, tehát eljárt az Egyesületnek az üléseire, együtt dolgozott velük. Az önkormányzatnak a kapcsolata ennél a két projektnél vált szorosabbá az Egyesülettel. A LEADER 3 projekt van megújítás, van fejlesztés. Itt a község két parkjára, a Szent Erzsébet parkra és a Millecentenáriumi park fejlesztésére pályáztunk. Térelemek, játszótéri elemek, szabadtéri színpadnak az elhelyezésével szeretnénk ezeket a tereket funkciókkal megtölteni, úgyhogy a lakosság számára ez egy pihenőövezet legyen, és esetleg a közösségi kapcsolatok fejlődésének is teret biztosítson. 4-es tengelyen belül pedig szintén ilyen közösségteremtő célzattal nyújtottunk be pályázatot. Nyárköszöntő Generációk Fesztiválja, ez a programunknak a címe. Kicsitől az idősekig szeretnénk mindenkinek szórakoztató programokat nyújtani.
ilyen közös főzés, közös produkciók gyermekek bevonásával. Ennek a programnak a tervezett időpontja 2010 májusa volt, azonban még nincs döntés a pályázaton, úgyhogy ez egy évvel elodázódott. Ugye, mint említettem, Szennyvíz csatorna beruházás után a többi településhez képest viszonylag későn tudtuk benyújtani ezeket a pályázatokat. Ez 2009 év végén történt meg. Várjuk a pozitív elbírálást, és mihelyst megvan a döntés, akkor a LIDER 4-es tengelynél, tehát ott maradunk egy ilyen május vége, június elejei dátumnál, nyilvánvaló, hogy ez már csak a 2011. évben. A LIDER 3-as tengelynél pedig építési, területrendezési munkálatokra van szó, ott pedig mihelyst az időjárás engedi, tehát hogyha meg lenne most a döntés, akkor valószínű, hogy a jövő év tavaszán hozzánk kezdenénk. A LIDER 3-as tengelynél 22 millió forintra pályáztunk, ennek 6,5 millió az önereje, a LIDER 4-esnél pedig 5 millióra pályáztunk, és itt 1 millió az önerő. Az önerő az a községünk jelenlegi anyagi helyzetében nagy nehézséget jelent, ennek az önerőnek az előteremtése. Próbálunk majd a következő évben olyan gazdálkodást folytatni, illetve már a tervezésnél arra figyelni, hogy ezek az önerők biztosítva legyenek. A civil szervezetekre mindenféleképpen számítunk, különösen a LIDER 4-es tengelynél a rendezvényt a szervezésnél.